Kutyus, hát mi van, Vigyori panda? Na jó van, Mutasd az apa mit csinál. Panda? Akkor jó. Mindakagyó! Kiskutya, te vigyorgos kiskutya vagy. Kicsit messze. Kiskutya vigyorgos. Vigyori! Vigyori! Te persze azon rög látja, annyi hajam van nekem is, hogy neki. Neki lehet, hogy több van. Hát ja. Köszönöm, Vigyori panda. Egészség. Hogy mi? Ez csúcs az a faszi. Csúcsfaszi. Csúcsfaszi. A Krisztián is ilyen volt? Jó, biztos, nem tudom. Az már rögtön reggel, kiskorában az édességre nyúlt. Inna egy sört, mi? Magos vagy nem magos? Ezt figyelj. Ó, Na, ez a titkó. az az igazi, hát na nálam sört iszunk. Engedd el a sörömet. Engedd el a Érzel minőséget. Már edd az összes, dobd ma az enyém lesz. Mi? Föl a sör, mi? Á, fenn azt a kis mackósájtot. Volt magos. Aha, aha. Megkóstoltatok vele? Még nem. Anyjának is lenne egy-két szava hozzá nyilván. Jó az. Lehet, hogy a kamera azt vágja, hogy díjra két pofon is kész. Jó, mi van? Kukacs? Kukacs? Jó az a sör, mi? Ó, de jó. De jó. Még van egy csomó. Nyál hozzá be a sörömet. Buci maci. Te már több nyalat fogsz inni, mint sört, az biztos. Mit vagy? És ha már változott már? No, Már mi? akkor 2 hónapja váltottam ma. Hát de húsvét után már váltottál? Mert húsvétkor még ugyan van. Ja nem, akkor még nem. Na azért. Haza. Aha. Ha már mondtad, hogy nem olyan jó. Engedd el a sörömet. Engedd el a sörömet. Lópikulát, igaz? Lópikulát! A függőségában le kéne a függőt, meg egy motor. Megy minden. Már a melegem van a függőszobát. Ezt nem kéne hozni sprézni. Ráfogtál a sörömre? Hát legalábbis az üvegre. Igen. Igaz? Anyának tetszik? Az a sörözés mi? Nem úrja kártya mindjárt. Kész, vége. A vége. A vége. Milyen vidám fészik. Lehet, hogy